Kedves hallgatóink, elérkeztünk mai magazin műsorunk utolsó kis riportjához, amelyben bemutatjuk önöknek Mészáros Zoltánt, akinek október közepén a József Attila Művelődési és Konferencia Központban nyílt egy érdekes, elgondolkodtató kiállítása. A tárlaton képeket és használati tárgyakat mutat be. A használati tárgyak mindegyike újrahasznosított anyagból készül, illetve ami már másnak esetleg szemét, Mészáros Zoltán abból még használati tárgyat, díszt vagy játékot készít. A kiállításnak volt egy budapesti designer vendége is, Varga Alex, aki különleges üvegtárgyait hozta el Salgótarjánba. Mészáros Zoltán úgy tervezi, hogy a Salgótarjáni tárlatanyagát kibővítve az ország több városában is bemutatja ötleteit, sőt, már az óvodákban szeretné elkezdeni a környezettudatos nevelést. Írt is egy Mesér Béka Béla címmel, amely a környezetvédelemről szól, és a gyerekeket játékos formában tanítja meg az alapokra. Mindenről Mészáros Zoltán rádióknak is beszámolt. Köszöntöm a Rádió Fókusz hallgatóit. Gyakorlatilag arról szól ez az egész, hogy szeretném az embereket felrázni egy kicsit a mindennapjaikból, hogy egy kicsit törődjenek a jövő generációkkal, mert rajtunk múlik, mostani embereken, szülőkön, mostani tinédzsereken, hogy miként adják tovább gyermekeink az utókornak ezt a csodálatos bolygót, amit Istentől kaptunk. És egyénenként csupán csak használhatjuk egy emberöltőn. És erre szeretném felhívni az emberek figyelmét ezen a kiállításon, aminek kép és tárgyi megjelenítése egyaránt van. Amire a legbüszkébb vagyok benne, az az iskolások által készített rajzok, közel 25 rajz, amivel mint egy görbetükörként szembesíteném a felnőtteket, illetve a mostani tinédzsereket, hogy hogyan teszik tönkre a gyermekeink, illetve a jövő generációnak a megálmodott jövőjét. Továbbiakban a képtárlaton 80 kép van, aminek egy része tájékoztató jellegű, amiben sajnos nem kell messzire menni, hogy az ember fényképeket készítsen, hogy hogyan szennyezik a környezetet. Ezeket elláttam különböző tanácsokkal, hogy mik a lehetőségei valójában az állampolgároknak, hogyan kezelhetik a veszélyes hulladékot és egyéb hulladékokat, mert szerintem nincsenek megfelelőképpen tájékoztatva. A másik része a fotós kiállításnak az pedig arról szól, hogy vannak olyan tárgyak, amit nem bírtunk megjeleníteni a hely szűkössége miatt, és ezeket a tárgyakat, ezeket a nagyobb tárgyakat mutatom be fotó formájában, és építészeti, illetve építési hulladékokból készített kompozíciók vannak többnyire a palettem. Melyek azok a tárgyak, amelyek bekerültek a kiállítás anyagába? Nagyon sokféle dolog van, például a betét nélküli üvegekre épült Varga Alex Design Center vendégemnek is a munkája, ahol ez úgynevezett üvegfushing eljárással, amikor közel olvadáspontra hevítik az üveget, és akkor deformálódik. Ez különböző vicces dolgok is kijöttek belőle, és ezek még továbbiakban is nem csak hogy használati, hanem dísztárgyak is, mert a betét nélküli üvegekkel van a legnagyobb gond, hogy igazából nem tudnak vele mit csinálni. Én is felvonultattam egy másik vitrínbe az én általam készített kompozíciókat, amik betét nélküli üvegekből vannak, elérhetőséggel, hogy esetleg további meghívásokat várunk, mert ezt az országon körbe szeretnénk vinni. Tehát a József Attila Műházban elhelyezett kiállítás valójában alapköve egy országos kiállítás sorozatnak. A tárgyak, amik megjelentek, azon vannak ilyen mindennapjainkból hulladékként kezelt dolgok, gondolok gumikerékre, ágykeretek, mint építőanyagot mutatom be, illetve bemutatom építőanyagként, ugye a bontott anyagokról beszélek, természetesen a beton újrahasznosításának egy-egy módját, illetve a tetőcserepek, mint burkolóanyag, illetve törött csempékből, hogy miket lehet csinálni. Tonna számra kerülnek szeméttelepre ilyen anyagok, és szeretném valahogy felhívni az emberek figyelmét, hogy ezek mind hasznosak. Mit vár a kiállítástól? Tehát milyen eredményre számít? Bízom abban, hogy a kiállítás megtekintők, miután meglátogatták a kiállítást, akkor átértékelődenek az úgynevezett kacatként nyilvántartott dolgok, hogy milyen sok hasznos dolgot tudnak akár ők is csinálni ezekből. És ez lenne a lényeg ennek a kiállítás sorozatnak, ami most elindult. Ki az a Béka Béla? Miről szól ez a Béka Bélás dolog? Arról szól, hogy írtam egy mesét. Írtam egy mesét a kisfiamnak, és ezzel a mesével szeretném az óvodákat járni, mert szerintem a gyerekeken keresztül kell elindulni. Mert hogyha én szólnék egy 10 éves sutyónak, aki éppen eldobja a kuka mellett 1 méterre a szemetet, mert annyira nem képes, hogy bedobja. Tehát rászólnék, akkor még ő neki állna feljebb. És ők fogják meghatározni a jövő generációnak a szüleit. Tehát egyszerűen borzasztónak tartom, hogy ez így van.
Bízom abban, hogy a kiállítást követően kapunk olyan felajánlásokat, mert tárgyi felajánlásokra várok legfőképpen, hogy ha megyek az óvodákba és előadom a kis Béka Bélás mesémet az ottani gyerekeknek, akkor egy kreatív foglalkozással szeretném ezt emlékezetessé tenni. Egyébként itt milyen tárgyi felajánlásokra gondol? Különböző hulladékanyagokból csinálunk majd dolgokat, például szigetelőanyagból, hungarocellból, például hűtőről lefejtett ilyen púrhabból, és ezt egy kellemessé akarom tenni nekik, ezt a kis előadást, mert úgy gondolom, hogy sokkal jobban megmarad bennük az, hogyha így kötjük ezt a természetvédelemhez, és közben ugye tartanék egy kisebb természetvédelmi előadást, és közben ott a játékosan nevelgetjük a gyermekeket. Ez a cél. Erre alapítottam a Béka Béla Környezettudatos Klubot az interneten. A prezentációm is megtekinthető, egyszerűen csak be kell írni, hogy Béka Béla, és ott a prezentációm megtekinthető, illetve a kiállítás megnyitója is látható ilyen amatőr felvételbe. Azért fontos ez, hogy a klubon keresztül szeretném összefogni azokat az embereket, akiket érdekel, mert nem hiszem el, hogy közönösek az emberek ez iránt, csak szerintem inkább kellene, hogy valaki így elindítsa ezt az egészet. És bízom abban, hogy ez elindít egy óriási lavinát, és hogyha mi már megyünk ezzel a kiállítás sorozattal az országot járva, akkor már legyen egy dolog, amihez köthetik ezt az egészet. És az a lényeg, hogy minél többen tekintsék meg a kiállítást, hogy felrázódjanak egy kicsit, hogy igenis tenni kell ez ellen valamit, mert ez így nagyon nem jó. És bízom abban, hogy a klubon keresztül kikerülnek majd olyan aktivisták, akik eljönnek velem, esetleg szemetet szedni, mondjuk illegális hulladéklerakókat felszámolni, vagy a klubon keresztül én mindenkinek lehetőséget biztosítok arra, hogy megmutassa, hogy ő mit csinált hulladékokból, és hogyha ez nagyobb mérvű lesz, mint terveztem, legyen úgy, hogy túl sok lesz a jelentkező, akkor mindent elkövetek azon, hogy ez akár egy hétvégi kiállításon belül mondjuk egy sportcsarnokban, vagy egy nagyobb befogadó helyet biztosító helységben létrejöhessen. És mindenki ott feszítsen a saját munkája mellett. Igen, ezt én csináltam hulladékból, beszéljen róla, mert ez kell. Mit szól ehhez az elhivatottsághoz, ezekhez a tervekhez a család? Hála Istennek a családom tolerálta ezt az elhivatottságomat, és segítségemre voltak. Rengeteg ötletet szereztem feleségemen, illetve 7 éves kisfiamon keresztül. A feleségem festményei, illetve rajzai, amivel kiegészítette az én kompozíciómat, így lettek teljesek, és hálát adok az Istennek azért, hogy megteremtette az én kisfiamat. Jó látni azt, hogy ilyen gyermekfejjel, naívan, hozzáállva a dolgokhoz, új dimenziókat nyit meg nekem az ötleteivel, nagyon büszke vagyok rá. És hallgatóink, elérkeztünk